Sziasztok! Na, ismeritek a Suzi és Tekergő filmet? Aki ismeri, azt tudni fogja szerintem, miről beszélek. A Suzi és Tekergőben van kettő sziámi macska, akiknek van egy daluk, és én kicsiként rettegtem tőle. De hogy rendesen a Suzi és Tekergő évekig nekem a kedvenc filmem volt kisgyerekként, és mindig az volt, hogy amikor jött a macskák dala, akkor én elbújtam. Egyszerűen én elbújtam, és nagyon féltem tőle. És most újra nézem, és azt nézem, hogy nem az, most már nem az van, hogy félek tőle, hanem hogy nyomasztó. És így nézem, és ilyen, Jézusom, és kisgyerekektől hogyan nem félnek? Azt nem tudom, mert hogy ilyen, és közben nekem ugye van két macskám, szóval, hogy ez nagyon durva, és de mondjuk nem értem, hogy miért így állítják be a macskákat ilyen gonosz élősdiknek, vagy nem is tudom, élősködőknek, már fáradt vagyok egy picit, és ilyen nagyon gonoszak, és ijesztőek, és ilyen fúha, nem értem, hogy miért vagyok még mindig ennyire kitőlük, de hogy nagyon, és fúha.